Nagyjából májusban érkezett abba a fázisába a kötetem, hogy a kiadó utolsó simításokat elvégezte rajta, és akkor néhány Facebook posztban megosztottam ezt az örömhírt. Június 14-én a könyvbemutatóm is végre megrendezésre kerülhetett így a pandémia után, és ekkor kaptam egy rendkívüli hír, Szántó András és Szántó Molnár Tetsza kerestek meg engem azzal az elképesztő ötlettel, hogy itt Zürichben sokakat érdekelhet, amiről írtam. És egy gyerekkori álmom volt, hogy én ebbe az országba, erre a vidékre eljussak, és az meg egy különleges ajándék, hogy az itt élő magyarokkal találkozhattam a kötetem bemutatása kapcsán, illetve olvashattam fel részleteket a novellákból. 12 órás út állt mögöttem, és hát egészen péntek estig nagy izgalommal vártam, hogy ki mindenki jön el erre, és hogy fognak majd reagálni azokra az élményekre, azokra a szövegekre, írásokra. Kivel a tisztá életemben először? Somának hívták, Nyeszla szemüveges fiú volt, ő 16, én 14. És mi történt? Nem sok, izgultam, képtelen voltam megszólalni, csak ültem mellette a padon bombán. Nem lett második randi. Nagyon gyorsan, pillanatok alatt elképesztően meghitt hangulat alakult ki, és azt hiszem, hogy fél hétkor kezdtek el gyülekezni az érdeklődők, és talán fél 11-kor álltunk fel az asztaloktól, és több órán keresztül egymásnak meséltünk, beszélgettünk, és azt gondolom, hogy sikerült egy olyan közös estet mindannyiunk örömére megrendezni, megszervezni, ami maradandó élmény maradt számomra évekig. A kötetem 23 történetet tartalmaz, és majdnem elhittem, ezt a címet választottam. Többen meg is kérdezték, hogy miért pont ez lett a kötet címe, és azt gondolom, hogy tényleg fontos üzenet. Egy-egy sorsfordító helyzethez érkezve igyekeztem ezekben a történetekben megmutatni olyan utakat, lehetőségeket, amik adnak megoldást azokra a helyzetekre, amikről írtam. Ezeket úgy hívják egyébként, hogy szabadulás novellák. Tehát mindig van valami fény az alagút végén, és én remélem, hogy sikerült néhány olyan gondolattal gazdagítani az olvasók eszköztárát, amiben magukra ismernek, és azt is látják majd, hogy van lehetőség egy új újrakezdésre, egy új élet kialakítására. A Cédrus Művészeti Alapítvány létrehozott egy díjat 2015 óta, amióta Prágai Tamás József Attila díjas költünk 47 évesen elhunyt. Minden évben egy első kötetes szerző kapja meg ezt a díjat, és én 2021-ben Prágai Tamás díjas lettem, aminek egy olyan nagyszerű következménye is van, hogy a januári kézirat leadás után, így májusban már az olvasók a kezükbe vehették a nyomdai verziót. Egyébként az Új Nautilus, a Holdkatlan és a Napút online oldalán jelentek meg leggyakrabban az írásaim, és azóta is jelennek meg folyamatosan, illetve a Facebookon is van egy szerzői oldalam, Hoppá Kovács Edit néven, írás és fotó. Aztán persze nem fejeztem be az írást, találkoztam egy ifjúsági regény pályázattal, május 15-én volt ennek a határideje, és szeptemberben lesz eredményhirdetés, és bízom benne, hogy ez a kézirat is könyvformában majd a fiatal olvasók kezébe kerül. És hát a nagyon sok pozitív visszajelzés hatására belekezdtem egy családregénybe. A vendéglátóim, Tece és András mindent megtettek annak érdekében, hogy ne csak szakmai út legyen ebből a találkozásból, hanem a sok évvel ezelőtti izgalmas középiskolás élményeket egy picit felelevenítettük. Csoki gyárban voltunk, kirándultunk, hajóztunk, megnéztük a csodálatos néhány szegletét ennek az országnak, és remélem, hogy nem utoljára vagyok itt, és remélem, hogy a további irodalmi vonatkozású munkáim is elérik majd az itteni magyar olvasókat, és találkozhatom azokkal, akiket izgalomba hozott, amit én csinálok.